És megvettem egy házat, ami szerintem tök szép. Megmutatom nektek. Várjátok, nem ez a ház, csak be kell krémelni. Azt oda menő. Ja, képzeljétek, vettem egy kis állatot. Olyan kis cuki. Nem találom. Ti látjátok, hogy hol vagy itt? Na, ez egy állat lesz, igen, ez az állatok. Igen, le vagyok merülve, de teljesen. Mindegy. Képzeljétek, itt a ház is van rajta 2 like. Na, kaptam ingyen egy ilyet, köszönöm. 2 like. Nagyon király. Van 2 házam. Ez a 2, de ez 70 000 volt, úgyhogy úgy nézzétek, hogy csak 2 van. Egyébként lehet, hogy ezt meg fogom venni, mert már mindjárt 20 000 lesz, és ez nem olyan pici, tehát hogy amúgy én most erre gyűjtök, és ez 30 000, és ez ilyen nagy, szóval nagyon menő. Csak azt a házat így megvettem játék elején. És nézzétek, milyen sok bútorom van. Ezt nem tudom, hogy honnan szalasztottam ezt, de ő meg ki. Ja, ő én vagyok. Látjátok, itt tartom a kezemet. Ezt unokölcsém csinálta, ezt a konyhát. Szerintetek menő ez a konyha? Unokölcsém csinálta. Ezt is. De itt ezt kitörnöm. Szóval majd ezt kitörlöm, most megmutatom inkább, hogy milyen menő a ház. Tehát, hogy biztos, hogy már láttatok, de azért most megmutatom, hogy ez ennyi még milyen Istenem milyen lesz. Látjátok, még ilyen kis nubocska. De nem akarok sok mindent venni, mert így is van elég mindenem. Úristen, de miért ilyen putris ez a hely? Jézusom, ez nagyon nem tetszik nekem. Szóval most mindent, vagy ezt én rendeztem, de szerintem a felső menetet ezt én rendeztem be, nem tudom. Mert ez inkább rám val, hogy én rendezek ilyet. Nem tudom, mert én mindig a falakat elvileg meg szoktam változtatni. Amúgy ez a konyha nem rossz, szóval ezt nem tudom, mert törlöm ki, de azért kitörlöm, mert ki szeretném törölni. Jó napot! Bogarak zavarnak, de mondjuk nem is vagyok jóba velük, és ezt tudom, hogy nem én csináltam, úgyis én nem szoktam így nagyon közel rakni a tévét se a szemhez. Magamat se szoktam közel rakni hozzá. Na, itt van egy ilyen. Az első, hogy az én szobám az ez lesz, ugyanis itt nekem kell egy saját magánfürdő. Úgyhogy, ja, de itt is lenne. De akkor nem tudom. Jó lesz ez nekem. Amúgy már ott az még bemaradt. Hoppá. Na, itt vannak ezek az ágyak. Válasszunk egy megfelelő színt. Van ez. Tökéletes. Megnézzük. Így. Ez ilyen. És vegyetek ágyat, amit megtettél. Olyan ágyat, amit szerettek. Szerintem én most így rosszat vettem. De így is be lehet rakni, meg így rá is lehet rakni, de én bele szeretem rakni. Ez sehogy nem lehet igazából, csak azt lehet. Meg van ilyen ágy.
ez meg túl nagy, szóval ez már alapban így rajta van, szóval ja. Itt van ilyen 10 000 forintos egyben, mondjuk ezt inkább magába venném, és hogyha már megvettem ezt, akkor már becsüljük meg, hogy rakni fogom. Úgy szerintetek melyik a jobb? Ez, mert amúgy van rá pénzem, vagy ez, erre nincs, de pár forint, és ez még így meg is lehet. Ez nagyon menő. Ez nagyon menő. De most mivel megvettem ezt az egyet, ezért most tiszteljük meg, hogy így berakom. És így figyeljetek, mint hogy ilyen 2 személyes ágy lenne, de szerintem nem király. Nagyon van. Ide én mindig a szobámba így beszoktam rakni egy ilyet. És van belőle 2. És ezt majd meg szeretném venni. Jaj. Ezt meg szeretném venni majd. De először most így. Én ezzel már nem tudom hány év tabomon ezen már 1 éve, mivel most lett 1 éves karácsonykor, és amikor megkaptam, akkor a Tokaboka volt az első játék rajta, meg utána Roblox, és utána telepítettem rá ezt, semmi mást. Írjátok, hogy szeretnétek Tokabokát. Írjátok meg, de csak őszintén. Ha nem, az se baj. De írjátok meg, hogy szeretnétek. És én szerintem fogok csinálni erre a csatornán. Úgyhogy igen. Igazából már nagyon régóta nem játszottam ezzel. Ez egy tévé, ami tudom, hogy megy, de mindegy. Tud menni. Így. Mindegy. Már nagyon rég nem jön. Mit akartam mondani? Felesleges, mert elfelejtettem. És azt mondják, hogy amit elfelejtesz hamar, akkor az felesleges. Úgyhogy én ezt így el is felejtettem. Pedig nem tudom, de nézzétek, van ilyen kis cuki pandás. És ez régebben ilyet lehetett nyitni. Már nem lehet. Ezt csak régen lehetett nyitni. Már ilyet nem lehet nyitni. Ide rakom. Ez így menő. Bár mondjuk inkább itt kéne, mert hogy itt ez a ruhás szekrény. Így. Így. Na. De ez már lent van. Jó. Itt van ilyen. Ja. Te Jézus Atya Úristen. De mennyit pakoltam ki ebből? Hát sokat. Ez kell. Ezt így ide rakom. Vannak foteleim is. Na. Fordítsuk meg, és így. Ott lesznek a meetingek ezen a kis rajzos asztalon. Jaj! Azt se tudom, mire nyomok. Ugyan így ismertem, de így jó most. Jaj, de jó. Van hűtővel, 2 hűtő van, ja, nem csak egy. Ebből van 2. Nem probléma. Jó, patika lett. Még kész sincs, de már most patika. És ezt lerakjuk. És készen, és megmutatom a végeredményt ebben a szobában, mert a videó már annyi nem lesz annyi perces.
Amúgy azt szeretném, hogy behozzák a PK igaziba azt, ha mondjuk kapunk egy ilyet, tudjátok, a free boxból, akkor azt el lehessen adni. Tehát, hogy, és akkor instant kapnék 15 ilyet. Mondjuk, hogyha ezt megkapom, ez nem tudom mennyibe kerül, most mindjárt megnézzük, most ezt így lebigyeztem ide. Az 20-ba kerül, szóval, hogyha ezt megkapom, és éppen el akarom adni, mert miért akarnám, mondjuk úgy, hogy már 2 van belőle, az egyik az nekem ugye nem kell. Ezt nem adnám el. Mondjuk már 2 van benne, akkor csinálnák egy másodikat is. És akkor el lehet adni. És igen, és ez tök jó lenne, ha behoznák az egészbe. De úgy ezeket meg lehet venni, és nagyon tetszik. Csak azért nem veszem meg, mert szerintem pénz kidobálás az egész. Mindegy. Jó, hogy ez így ide tartozik. Ezt még kaptam. Eszembe ágában nem lett volna megvenni. Mindegy, szóval igen. Ezeket meg fogom venni. És még nincs kész. Na most lett készen. Raktam be ezt a pandásat, meg itt ugye ilyeneket. Most megmutatom élőbe. Kaptam ilyet. Ó, de jó. Mindegy, kaptam egyet. És ez mentet, amíg itt lesz lehet változtatni. Itt raktam be egy pandát, ami szerintem tök aranyosnak tök menő. Itt így van ez a kis kutyusom. Ja, amúgy nem akarok semmit mondani, meg semmi senkinek, szóval mindenkit szeretek, puszi. De nekem már van ilyen Friday-es dolgom, csak ezt meg felneveltem, úgyhogy most ez a Baby Shark, vagy ez melyik? Választatok a 3 közül egy petet, írjátok meg kommentben, hogy melyiket neveljem föl jobban. Szóval írjátok egy petet, hogy melyik legyen. A soros. Bejött egy ilyen, de nem nyomtam be. Ezt sem nyomtam bele, eskü. Azt látjátok, amikor nyomok valamit, hogy van itt egy ilyen. Most meg azt sem tudom, mi történik. Most rendeztem. Ha eltűnik a ház, akkor egy csillagra fogom értékelni a játékot. Esküszöm. Amúgy meg tudom újra csinálni, mert szerencsére nem az egészet rendeztem be. Szerencsére. Szóval nem hinném, hogy annyira eltűnik, mert ismerem minden portikáját, mert így max a fürdő tud eltűnni, mert mentettem egyet a szoba előtt. A fürdőt meg 3 másodperc alatt meg tudom csinálni, úgyhogy nem akadnék ki annyira. Na nézzük, ja, meg itt alul is egy kicsit. Teljes mértékben azt hittem, hogy ti itt lesztek lent. Szóval nem tűnt el kb. Semmi, mindegy. Hát ez nem tokaboka még mindig. Gondolom, hát ez így elég nehéz lesz. Ez szuper, meg minden tök jó. Csak nekem itt kéne csinálni a munkámat. Igen. Tehát most megmutatom. Nem ez. Gondolom, ahol ilyen színes vili van. Tehát itt és a fürdő se tűnt el. Ilyen lett a fürdő. Itt ezt meg lehet engedni vízzel. A csapot is tele lehet engedni vízzel. Ezt is tele lehet engedni vízzel. A WC-t is le lehet húzni, és abból meg el lehet tüntetni a vizet, utána engedni vízzel. Itt van ez a szék, ami tök menő, mert hát el tudod rakni az asztalra a lábadat, és amúgy nem direkt így csináltam. Azt hittem, hogy rá lehet ülni. Mindegy. Nem lehet. Megtudtuk, hogy nem lehet ráülni. Tök jó. Ilyen az ágy, ugye? Szóval mellém tudom kifeküdni. Kicsit sebagos. Tényleg. Ugye
azt kéne mondom, hogy messziről így egyáltalán nem bagol be. Hogyha így ránézek érted. Hát akkor így kicsit bagol, de nem be. Szóval ez itt a ház, úgyhogy sziasztok. Majd part 2-be jövök. Sziasztok!